Szeptember 10-én vasárnap népviseletbe öltözött asszonyok gyülekeztek a helyi művelődési házban Csátalján, Szűz Mária születésének ünnepe alkalmából. A hagyományos székely búcsút minden évben megrendezi a csátaljai székelyek baráti köre, amelyeknek a célja, hogy ápolja és megőrizze az 1946-ban betelepített bukovinai családok közösségét és hagyományait, nyilatkozta stábunknak Kovács Antal, a község polgármestere. Azt hiszem, hogy amikor a bukovinai székelyek idejöttek, hozták magukkal ezt a hagyományt, őnekik ezen a napon volt a búcsú ott kint, Isten segítsen, és a hagyományt őrizni az mindig nagyon szép dolog egy falu életében, és hál' Istennek felelevenítették a székelyek baráti köre, és elég régóta már megrendezik minden szeptember második hétvégén. A programon a búcsúi szentmise után hagyományos bukovinai táncokat, népdalokat és verseket is előadtak a fellépők, majd a művelődési házban kihelyezett tradicionális tárgyakat is bemutatták. A rendezvény minden évben népszerű, és általában nem csak a helyiek vesznek rajta részt. Hát elég nagy, mert nem csak a falubeli bukovinai székelyek jönnek össze ilyenkor, Garáról, Vaskútról, ugye szomszéd községekből is, és Dunántúlról sokan szoktak jönni, sőt most van erdélyi vendégünk is, szokott majdnem minden évben jönni, segít nekünk. Volt már olyan, aki Ausztráliából jött haza, nem erre a rendezvényre természetesen, de itthon volt, akkor eljött. Meg, ha jól emlékszem, Svédországból is jöttek már. Milyen programok vannak a mai nap folyamán? Ma reggel 9 órakor kezdődött az ünnepi szentmise, búcsúi szentmise. Úgy volt, hogy 10 órakor kiállítás megnyitó, de egy kicsit nem olyan a kiállításunk most, mint máskor szokott lenni, úgyhogy ezt majd a hagyományos műsor után mondjuk el. És vége lett volna a kiállításnak, mindegy, az időpont a lényeg, hogy 11 órakor kezdünk hagyományőrző műsorral. Vendégeink a garai asszonyok, ők fognak népdalokat énekelni, Kosnás Árpád párjával meg a kislányával, és a mieink a népdalkör, az istenünkli tánccsoport, és lesz egy mesemondónk is. Covid óta a látogatók és a résztvevők száma azonban jelentősen lecsökkent. Népszerű. Most már a vírus óta azért lecsökkent a létszám rendesen. 135, 100, 145, így maximum. Tavaly is azt hiszem 135-en voltunk. Most ott vagyunk a 140-nél, vagy 45-nél, nem tudom pontosan. Most, hogyha azt mondom, hogy egy 2 méteres asztalhoz 3 széket ültetek most, és, tehát egyik oldalára, és eredetileg meg a 4, meg még akkor még hátul még kis asztal betéve, sokan szoktunk lenni, 180 körül, 180-on fölül voltunk az első 2-3 évben. Most már sokan elmentek az idősek közül, meg hát drága a benzin. A 17 éve aktívan tevékenykedő civil szervezet mellett népdalköre és tánccsoportja is van a településnek, azonban a létszám egyre csökken, mivel az idősebb korosztályból már kevesen élnek, mondta el Nászainé Farkas Franciska, a szervezet vezetője. Hát most már elég kevesen. Amikor megalakult a székelykör 2006-ban, akkor olyan 560 körül voltunk, akik származás, tehát nem onnan jöttek, már itt születtek, második, harmadik lemenőkig számoltam, most már szerintem a fele körül. Sokan elhaltak az idősek, hát aki Bukovinában született, abból nagyon kevés van, talán a tizet nem éri el. A vezető hozzátette. Nagyon nehéz manapság olyan fiatalokat találni, akik szívesen vesznek részt a hagyományőrző programokon, ezért nem volt folyamatos utánpótlása a taguknak. Bye.
A népdalkörben kezdetekben 36 főt számoltak, mára már csak 14 aktív tagja van a csoportnak. A létszám csökkenése ellenére azonban szeretnék fenntartani a tradíciókat, és arra biztatják a fiatalabb generációt, hogy jelentkezzenek a közösségbe. Nem lehet senkit lasszóval megfogni, hogy jöjjön oda. És ugyanez van a tánccsoporttal is. Kiment már egy rend, mondjam így, fiatalból. 2007-ben kezdtük a néptáncoktatást, előtte Csátalján nem volt táncoktatás. És akkor azóta, az alatt, az idő alatt, ami most eltelt, azért hát 100-nál több szerintem, aki jött-ment, visszajött, elment, megmaradt. Most csak 16-an, 15-en vagyunk, 15 táncos van, és akkor a táncoktatónk az Bajáról jár ki, ez a harmadik táncoktatónk, ő a harmadik. Kosnás Árpád, aki most fog táncolni a családjával, ő volt az első, azt hiszem 6 évig, vagy 7 évig táncolt velünk. Utána Herceg Gábor oktatott, aki Kalocsáról járt, az Árpi az Dunántúról jön. És most a bajai fiatal pár, aki oktatja. Polyák Imre korábban 10 évig táncolt a Néptánc Egyesületben, ez idő alatt pedig számos szép emlékkel gazdagodott. Rengeteg jó, meg szép emlékem van. A nyári tánctáborok, a heti próbák, amikor felépni mentünk, ugye voltunk Erdélyben is, voltunk Bukovinában, azért ezek így összekovácsoltak minket, mint csapat, de maga a tánc szeretete is így megmaradt azóta is. A fiatal úgy nyilatkozott, annak ellenére, hogy már nem tagja a társaságnak, szívesen látogat haza a kulturális programokra, mert fontos számára a hagyományőrzés. Nagyon fontosnak tartom, és nem csak a táncot, hanem a hagyományőrzésnek a különböző formáit. Például van egy ismerősöm, egy srác, aki például ruhákat tervez, és ő ebben találta meg így a hagyományőrzésnek a formáját. Mondjuk táncol is még, de én fontosnak tartom, főleg azért, hogy ne felejtsük el így a hagyományainkat, az értékeket, amikkel felnőttünk. És te hogyan tudod egyébként ezt a mindennapjaidba beiktatni? Én már nem táncolok egy ideje, de például még a népzenét mondjuk szoktam hallgatni, ami nem tudom, hogy mennyire őrzés, mert ugye én már nem viszem így tovább, de hogy így próbálom azért így a mindennapjaimba beiktatni. A szervezet továbbra is szeretné megrendezni az eseményt. Októberben pedig Szüreti Bárra várják majd a vendégeket Csátalján.